Jó napot! Ön a Vodafone-os ügyfélszolgálatot hívta. Amennyiben szeretne munkatársunkkal beszélni, kérjük nyomja meg az 1-es gombot. Amennyivel tarifát szeretne váltani, kérjük nyomja meg a 2-es gombot. Amennyiben telefonegyenleg feltöltést szeretne, kérjük nyomja meg a 3-as gombot. Köszönjük, ön az 1-es gombot választotta. Munkatársunk kapcsolásához türelmet kérünk. Jó napot, Németh Antal vagyok, miben segíthetek? Van egy kis problémám. Elmondaná pontosan, hogy mi lenne a probléma, vagy esetleg hogy tudnák segíteni? Igen. Értenem tud egy levelem, amit nem tudok mire vélni. Esetleg megkérdezhetném, hogy felbontotta a levelet és megnézte utána a tartalmát? Hogy az első dolog, amit reggel bontottam, az egy sör. Uram, akkor lenne szíves felbontani és felolvasni, hogy mi szerepel a levélben? Persze, egy pillanat türelmet kérek. Tudnánék tartani esetleg? Természetesen. Hát én felbontottam, de azt hiszem önök nekem kirakót küldtek, hát papírfecnik vannak benne, kérem. Ez lehetetlen elolvasni, megtennék, hogy kipostáznak még egyszer. Uram, elnézést, de ilyet még nem hallottunk, hogy valaki egy levelet motorfűrésszel nyit ki. Elnézést, ezt nevetés nélkül nem bírom ki. De nekem a levélen az állt, hogy Fűrészes István, és én szerintem akkor elolvastam, hogy Fűrészed Istvánnak lehet. Megtennék, hogy kipostáznak még egyszer, és akkor elnézést kérnék a hívásért, meg az zaklatásért.